sapka. Húzz rá fenn! Jaj, majd igen, jó kemény. Ilyen még nem volt. Nem lehet feloldni. Ja, de sis, ne fasz ez itt. Jaj, bazzeg. Összedessé már, bazzeg. Rám se meghalok. Összeadtak! Pont, de... Efem, mi az ott a lábad között? Várjál már. Az a nagy barna folt. Takarol Béla, menjünk már ott débbe. Jaj, basszeg! A kurva anyját! Ha mindent visz. Hú, geci! Vegyétek föl, persze, nem számít, vegyétek föl! Megy a netre, bazzeg, a milliókat ér. A8-as benne van. Azt a kurva élet! Ugorj már fel, kapcsolt ki már tetején arra a léd, bazzeg. Fölállsz arra a lófasz. Nincs meg a szemüvegem, geci. Nem kell aggódni. Mindent megoldunk. Nincs meg a szemüvegem, bassz meg. Várj, hát a szemüvegem. Várjál már, kurva anyja, Isten bassza meg. Hoppá. Úgy, de be vagyok basszva, ja. Nem volt rajtad? Nem. Hát nincs meg